mindjárt van az a fuvar, ott megállunk, ő lepakol. Hú, bassz! Majdnem. Majdnem. Már ment ki a hátulja a kurva anyját. Antibusz! Hát ezt láttam! Olyan szépen eloldalasztál. Hát de szép! Faszmak, üdvözlöm a kapolyban! Jézusom! Te nem RTS videókat csinálsz? Csak kérdezz! Szervusztok gyerekek, én Magfejő vagyok. Most pedig egy Euro Truck Simulator 2 multiplayer videóval jelentkeznék nektek. Jó sokan összegyűltünk itt év végére. Akik itt vannak velem, Atifusz, Károly, Frank Driver, őt nem tudom, hogy hívják, Schmidt úr, Mr. Replika, és Betyár. Nem és kell, Daniel nem úr. Kell. És közben elindult a GPS, szavaztok. Lehetőséget a visszafordulásra. Hello! What's up? Hello! Hát akkor induljunk szerintem. De, vissza kell. De. Na, GPS meg alkotsz. Szerintem mehetünk. Szép volt. Atikám, sikerülni fog? Egyszer biztos. Nem gondoltam, hogy olyan szarul álltam oda be. És mégis. Annyi, még egy kérés, hogy mindenki nézze mögötte lévőt, hogy mindig megvan-e. Szóljon, hogyha lemaradt. Itt van, csak az előbb hülyeséget mondott, és le lett lévek is. Egyébként hova is megyünk pontosan? Kalén keresztül Southampton szerintem. Ja, és ketchupot viszünk, az a poén. Ennyi, srácok, december 31-e van, és ketchupot viszünk Southamptonba. Ennyi. Egy markolót. Ja, igen, te markoló. Lemaradtál a ketchupról. De volt még föl egy magyaró. Nekem amúgy félig van a tankom, szóval nem tudom. Nekem is. Lehet akkor. Nekem is. Akkor lehet kéne. Akkor tankoljunk meg itt az elején, itt Lengyelben úgyis olcsóbb a gázolaj, főleg most értünk át Németországba. A határon még olcsó. Vagy nem. Tempe nem állok. Rossz Máté, mi a desztinációd? Kolbászt viszek. Mi égesz? Hát most Rittig nem arra megyek egyébként, mint ti, de közelebb van arra. Mindegy, megyek utánatok, aztán majd visszahozom. Jó. Mindjárt bekalkulálom. Már tűzijátékhoz meg. Ja, itt is. Ez a sikol? Aki tankol, az menjen előre. Mögöttem lévők nem tankolnak? Replika? Máté? Én nem. Légét mondta, igaz? Igen. Liége. Melyik oldala, melyik cég? Liége és... Fokás, nem tudom melyik. Jó. Nem tudom melyik oldal. Piki, most kapta meg a bökésedet. Ott van bent. Oké. Okay. Amit? Ja, hát... Időben, nem? Időben, aha. Na. Akkor légefele megyünk, vagy hogy van? Váltottam, igen. Lége az első.
Calais és Southampton. Még tankoltak azok, jöhetnek mögé. Stokes, igaz? Igen. Jó, már nem figyeltem azok annyira. Utolsó, szóval hogyha meg vagyunk. Szerintem ez ármas volt. Jó. Akkor Károly majd szólja. Az szép lesz. Mi az anyád? Az lesz szép. De mi? Alapvetően megvénk a tankolásra. Én tele raktam. Akkor mehetünk. Mehetünk. Vigyázzatok el egy őrült oldalra. Nem no. Áll genyó, édes istenem. Akkor fék. Hát nyilván, nyilván belém jön amúgy, nyilván Hitman 47, az anyád picsáját, bazd meg. Tudaj rá! Hát nyilván amúgy... Gyökér. Jó, én nem szólok amúgy, mert én ezt előbb felborúzom a picsába, szóval. Károly, meg vagy? Megyek itt a Mikó után. Jó. Mehetünk, mehetünk. Meg vagyunk? Egyen, mehetünk, persze. Bobo. Hát, bejön az őrült. Nem, az másik őrült. Nem, ez egy másik őrült. Laci? Na! Hopp, fék, gyerekek! Hőt, elém és padlom, még egy nyomott. Mi ez a hehehe? Report 855. Report 855. Igen. Nem haladunk. Nem, mert bejött elém a seg feje és padlóféket nyomott. Várjál, ne tolass, minden... ne tolass! Nekem valahogy innen le kéne operálnom magam. Valaki menjen neki a gépbe. Innen runomat nem törölsz. Túl drága volt. Ez így nem lesz jó. Na, hogy meg kéne várni akkor mindenkit, nem? A kolléga az ott egy kicsit a szalagkorlátra felmászok. Ugye lemászok. Meg vagytok? Hát én félig a szalagkorláton. Várjál, várjál. Nyomom neki. Nem tudok visszatetni. Ne, ha még egyszer nekem jössz így, akkor le fogok pattanni, várjál kicsit, mondjuk most haladunk. Ez most valami, ja, fékben húzom. Perc is itt vagyok, addig úgyis lemásznak a falra. Akkor várjuk meg őket. Legyen úgy. Mögöttem van az, taposson bele a fékbe. Középső pedál. Hessék. Ja. Ne ott. Ezért jó, leváltok egyesbe, retarder a motorfék. Annyi. Na, Máté. Aztán meg vagyunk. Be, életek be minket, aztán megyünk. Na, tovább. És nézd meg, a levegőbe vagyok. Ezt érted? Na jó, az meg, töltsd már vissza. Telepolsz, szervíz, aztán gyere utána. Még közel vagyunk. Hogy várjál, nem most, hogy... Na, mindegy. Jó, megvárunk. Itt vagyok. Haladjunk addig egy 70-es tempóval, aztán beér minket, ne álljunk itt. Igen, beérlek titeket. Menjünk. Menjünk, mert sose érünk oda. Jó, 70 beállítva. Mikor én tanultam vezetni, akkor azt mondtam, hogy ha szólok, hogy jobbra vagy balra, akkor arra kell menni, ha nem szólok, akkor egyenesen. Hát szóltam én! Ez óhattál volna.
Na, azért kitört a háború. Már? Na. Kicsit durognak kint. Ja, csak a szokásos. Pörögi Atikám. Vagy most ilyen 70 körül megyünk? Ja. Amúgy néztem azt a kormányt, egész jó, csak hülyén néz ki, meg hangos. Nem úgy jó? Hát jó, tudok menni 9-be, hogy a grafokat fogyasztani. Melyiket nézted? Milyen van Atina? Az a... Mit van neked? Valami, izé, nem Logitech, hanem... Genius, igen. De ilyen 900 fokot fordul, az 20 000. Ámint annyiba kerül. Ha mondom, annyiért még jó. Én annó a Driving Force GT-met vettem 27-ért. Ja, mondjuk az használt volt. Fasz, egy 20-asért. Gyere majd be. Most léptem át a határt, és most megyek el a benzinkút mellett. Nice. Ez egy olyan okos ketyere, aki hát én vagyok, hogy előre szól, hogy merre kell tartani ahhoz, hogy utána ne kelljen tülekedni. Ennyi. Jobbra. Amúgy ez a GPS, ez a jáksaulaci, ez most így kajak, így úgy van beállítva, hogy így mondja a dolgokat, vagy ez hogy van? Nem, de úgy tűnik. Ah, értem. Ez egy fél automata. Mert amúgy ez tök poén lenne, hogy így kajak így mondaná végig, hogy mi hova merre, mint a izé, Kótai Zolinak, ez tök ez egy poén lenne szerintem. km, az igen? 70 még mindig? Ha? 70 már te még nincs itt. Jó, 110-el jövök. Meg 40-nel megyek. 70-nel megyünk. Várja, a T a tempomat, ugye? A C. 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 Nem jó ez a Renault. Nem szabad. Mi a probléma ezzel? Lassú. Csónya. Török. Török csörög. Nem jó. Francia. Na most ilyenkor jó előre érdemes szólni, és itt van is funkciója, hogy mondjuk balra kell tartani. Ez azért is fontos, mert hogy utána aztán lesz nagy tülekedés, ahogy mellettünk az IFA-nak minden mindegy, mert ha az egészet rommá tetszik törni, az is 10 000 forint anyagköltség. Önnek meg ugye hát nem. Bár ahogy elnézem ezt az autót, ez max 15, de akkor is megéri egy kicsit most balra tartani, és utána nincs anyázás. Na tessék, cikizik a Renault. Ennyi. Balra a Renault-nak mindegy, ugye Christopher? Így van, így van. Megy 9-be vagy nem megy? Tom, én 10-be megyek. Én is. 8. 50-nel, 50-nel lehet veretni simán. Mondjuk én 74 és 9-ből mentem. Szerintem pörög úgy a motor egy kicsit? Tő. Szereti a hangját. Teljesen jó. 2000-et hagyjad már.
Nincs még a pirosban. Na, Atikám, akkor gyere! Ó, kap egy tizediket. Gyerekek, nem sok, az izé balesetem után volt egy ilyen felhajtott, felmentetek jobbra, ugye? Egyenesen mentünk, igen. Egyenesen mentünk. Megszűnik az út, ott mentünk el jobbra. Várj, balról kik jönnek? Balról ti vagytok, nem? Ja jó van, már megijedtem, valami rossz román itt jön. Amúgy a Steam-es ismerőseid zöldel vannak. Alapból. Rá tudod állítani, a mappon látod. Viszont már elvileg arra megyünk, amerre a GPS visz téged is. Hát, csak most a GPS után jövök, csak most akkor az kiderül, hogy ugyanoda visz, nem? Hát nyilván. Mert te vagy az első célpont. Ez egy olyan okos ketyere, aki hát én vagyok, hogy előre szól, hogy merre kell tartani ahhoz, hogy utána ne kelljen tülekedni. Ez mi a... Ez mi volt? Na, VTF. 6%-os sérülés. Valaki tud vezetni? Valaki megállt. Nem állt itt meg senki. Nem? Nem. Nem úgy tűnt. Én nyomtam 70-nel a tempomattal. Egyszer csak dur. Mondom, mi a fasz? Aha, igen. Egyszer csak dur. Ilyen ez a ETS 2 multi. De amúgy akkor várjuk meg a srácokat, mert lemaradtak. Ha látlak titeket. Hát gondolom így gyakran elő szokott fordulni. Soha. Most van először ilyen. Na, menjünk és le kell már menni jobbra. Várunk meg legelőször? Ha itt vagyok, Károly, megjötted. Lége, megjött a Máté is, úgyhogy mehetünk 90-nel. Nálam a GPS-en 640 kilcsi van még vissza, hopp hopp hopp. Szerintem itt álljunk félre, azt akkor várjuk meg a többiek. Nem kell, menjetek, úgyis beérünk titeket. Ez jó kör volt. Hogy kikerültelek? Fogok házzani. Nem, hogy a replika az meg átelőttem. Az megálltam. Ja, igen, meg. Hát igen, én is megálltam. Én csak egy pillanatra, de utána mentem tovább 6%-ig károsodás után. Pont addig a pillanatig, ameddig meg neked nem mentünk. Pont addig. Tök jó volt. De nem én voltam, na. Nem én voltam. Nyomtam, én tempomattal nyomtam a 70-est. Hát, majd visszanézhet, nem, nem én voltam. Majd visszanézhetitek a videóba. Hát én nyomtam 70-est, tempomattal. Egyszer csak dur. Adjad csak a betétlapot. Egy dur defekt, azt hirtelen 20 km/h, mi? És az egyes számú Renault kamion megelőzi az egyes számú Renault kamion. Fantasztikus versenyt láthatunk, hölgyeim és uraim. Hallod amúgy, nálam a 10-es a maximum, de... Mi ja. Sebességbe? Aha. Ah, akár meg megvan a 12-ék, azért mert nem vettem ki és abban indultam el. De lefutott. Ilyen mögöttünk. Voltam. Az valami... Hova siet? Markolókod. Ja, amúgy várjál, akkor vissza. Ki van mögöttem? Esetleg mehetnénk lassabban. Ja, amúgy igazad van. Jó, szóval megyek. Na, de Máté, mi mehetnénk gyorsabban is. Utoljáig a sor elejét. Kár is szólja, hogyha már mi csatlakoztatok. Benzinkutat most hoztuk el. Akkor még van mit behozni. Nem kell kétszer mondani, beletapasok. Jó, csak nekünk 90 a maximum, neked nem. Ezért mondtam, hogy egy kicsit belassítok, hogy bevárlak titeket, de akkor... Igen, de az eleje az már előre van. Nem, én már látom őket a izém. Most már is. GPS-emen. Most halványult elő. Az jó. Megfogalmazás. NPC-kkel lennének meg ebbe a játékba, az agyfaszt is kapnánk.
A replika mögött vagyok. Magdeburgban nem akarunk benézni a egy szervíz erejéig? Jó ötlet, ne jöjjön, tartom. Mit szólnátok, hogyha egy kicsit jó, benéznénk? Ah, most már tized... Meg elég nagy kicsit, hogy kicsit. Elég, Birotki. Tessék? Ki elég messze van? 500 kilométer. Most inkább haladjunk, mert nincs a környéken senki. Haladjunk, menjünk el. Ki ebben megállunk, de az már itt van, nem messze. Liége. Liége, bocsánat. 560 kilcsőre van még. Valaki számoljon. Ha mindenki megvan? Igen, mehetünk. Akkor beállunk 90-re. Motorhiba? Kint egy motorhiba? De csak beindul. Ne villogjál már! Nem villogok, hát próbálom beinteni a kegyerét. Jaj. Beindult. Csak talán egyszer. Lát. Lapadózom a Renault és nem történik semmi. Kár vagy egyenes, Laci. Jó, most itt el... jó. Aki nagyon előzik, az velünk van? Igen. Au! Bocsi. Tegye már meg, hogy kicsit visszafogja magát. Próbáljuk rendezni itt a sor végét. Mondjuk úgy. Jó, akkor menj be elém. Jelzottok, motorhiba. Jöjjünk be a belsőbe. Most a következő üzénél akkor megállunk városnál, vagy mi? Ja, aki felvette a... azt a fuvart, nem tudom, hova szól? Lége? Igen. Nem tudom, kinek van az a fuvar, ott megállunk, ő lepakol. Ó, bassz! Ha! Majdnem! Majdnem! Már ment ki a hátulja a kurva anyját. Antibusz! Hát, ezt láttam! Olyan szépen eloldalasztál. Á, de szép! Megint van burga gombot a kezén, kormányon. Akkor én jöttem jó fel. Nagyon jó. Kijöttem a közébe. Rip Atifusz! Nem lassítsatok, vagy valami. Jaj. Mindjárt visszaállok. Na, nekem még jó, hogy bent tettem. Várjál, mert nem megy a kamin. Replika az most... Én erre visztam, hagyjam. Ja, ez a parkolásom. Nem tetszik a parkolásom? Most látod, ti megálltok itt a felbújt kamion előtt, hogy ennek kikerülünk. Melyik a biztonságotok? Bezzeg a lengyel srácok most megérkeztek. Rögtön. Ezen mögöttetek vagyok most. Valami baleset történik, ők... Ez a jó irány. De tényleg. Alkotnak. Ez nagyon jó irány. Mi most ott vagytok a benzinkút között? Után. Meg között, meg mindenhol. Kicsit előre gulog, de megállunk. Csak megvárom mindenkit. Gyerünk, tesz haza. Sorry. Jó volt. Ez. Visszatöltött. Tényleg, komolyan, a Atifusz, ez olyan szép volt. Ezt bele fogom tenni a videóba. Az eleje így fog kezdődni. Ez gyönyörű volt. Ez egy kurva gombot megnyomtam az én kormányon, aztán kirántottam a csinálni. Ez a kifugás. Ez a kamionok? Replika az meregíti az ablancsokat. Másik kamion, mit szeretnél? Tehát kihűlnek, vagy mi? Mindegy?
versenykamionod? Háj, ezt likanyom. Dani, merre van? 30-al gurulok. Várjátok, hogy ti parkoltak vagy? Igen, megálltunk. Balról előzök. Jó, megálltunk. Másodiknak, hát alakotok megyünk. Károly? Hát csak kicsit lefázok, némi több mikrofonnal. Menjünk, és akkor érjük be Danit. Megint. Ú, de jó, hogy én meg kell állni, lekapcsoljam a villogót. Na, van belső világítás. Belső? Linket kérek a videóhoz, Maki. De a vágatlanhoz. Hát ez így fog felkerülni. Nagyon hosszú jó. Lesz amúgy, nem lesz hosszú? De le van szarva. Hoppá. Értem. Ott feliratkozód lesz, úgy érzem. Hát már most is van, vagy 1500. Ez így vágatlanul? Hát simán, hát most na. Aha, belefér még. De ha még kétszer kimondod, hogy vágatlan, akkor azt is kivágunk. Nagyon motorhiba van. Hát milyen meglepő egy Renault-nál, nem Christopher? Hát fantasztikus ez a kamion. Imádom. Jó, mondjuk az előbb megálltam a pótodba, tehát azt mondja, egy pillanatra megállt a játék. Hát igen. Meg. Állom is, el is repültünk. Csak nem szarok a szerverek. Neked volt FPS lagod, barátom. Mi? Nekem? Uram, atom stabil 60 FPS-en van mindenhol. Atom? Így van. Hát az i7 csodákra képes. De majd nézd vissza tényleg a videóba, én mentem ott 70-nel, ott sima. Na, menjél Atti, fut be! Tudtok vezetni ezek? Látom, sikerült. Hát sikerült, uram, hát nem nyomtad eléggé. Mert megállt ez a szar. Itt hát, már Dani van? Igen, megállt. Ja, akkor jó. Motorhiba. Így van. Oly Károlya, mehetünk. Mehetünk. Én most valahogy rossz helyen vagyok. Amúgy olyan jó eddig a kamionom volt, full totárkáros, most már pótom is, azt köszönöm. Na látod, mennyivel jobb őzés. Élvezet lehetek konvojozni. 90 bájt van. Megyek, srácok, repülök. A cél tévedt. Na itt most azt kéne, hogy egy kicsit visszamaradok. Veszélyesek voltunk elvég. Ó, itt is egy konvoj jön, nézed ma. Ja, nem. Az itt nem már. Jó, akkor bemegyek ide. Látom. Mondja, a skandinávot meg kéne venned. Baszmak, hallod? Na jó, hát hadd rá pízt, én megveszem. Jaj már, tele vagy pénze. Mhm. Én is attól félek, hogy mire kell csinálni. Várjál, akinek 1500 feliratkozója van? YouTube pízt! Hát ebből élek meg. Tudsz venni két rágót. Uram, minden reggel kapom a pízt, jön a számlámra. Küldte a YouTube, ott van. A fantasztikus ETS-2 videóidért. Meg át... Neked külön föltaláltak 1000 feliratkozó egy ilyen bronze play button-t. Ja. Vagy copper play button-t. Ti egyébként már láttátok azt a Skodát játékon belül is? Nincs benne szerintem. Nincs. Milyen Skoda?
Adminoknak be lehet rakva egy Skoda rendőrautó. Motorhüve. Nem hallottad? Amúgy. Mivel kb. Semmi is nem tudom. Ja, hogy a multiba? Aha. Ja, értem. Az adminok Skoda rendőrautóval fognak járkálni. Tiszta Magyarország. Várjál, is föltették egy videót, ahogy a Skoda rendőrautó megy a kamion előtt, a kamionos meg neki megy folyamatosan. Hát fantasztikus volt. De csak szimuláltálnák, hogy mi lesz itt a multiban ennyi. Hát. Igen, hát pont annyian fognak megállni amúgy. Igazoltatás, elvítsam a háromszög. Na, motorhiba. Hát az pedig nem is von káros. Hát mi van ez? Hát, téli időjárás, kifog a dafon. Hát mit tud a dolg ez? Aha. Lehet, hogy amikor megkarcoltad a pótomat, akkor... Ja, meg amikor Atifus befeküdt elém. Atifus, az szokott ilyeneket. Motorhiba. Kár, hogy valami copyrightos zenét, hogy betiltsák a videót. Olyan szépen egyébként, annyira szépen elfeküdt előttem, így ment, egyszer csak így két kerékre állt, vagy ahány kereke van, öt kerék, azt így... Lálóbának. Beforgott a fiú. Tartsunk balra, az jó lesz. Én megyek balra. Mindjárt visszafordulok. Te neked a havas mód az megy? Persze. Na jó van. Jó, néz ki amúgy. Elfejtettem mondani, hogy ilyen is van. Akkor ja, hát ezt tudom, mert hát én amikor tavaly megvettem a játékot, decemberben kipróbáltam, és akkor benne volt ez a szisztéma. Ez amúgy a tavaly rosszabb volt. Ott olyan rendes hó volt. Nem, tavaly nem tetszett, meg bugos volt, nem mit tudom én. Tavaly a snow mod volt, most csak a frosty mod, szerintem. Próbálunk előzni, vagy mi? Azt biztos, hogy szeretnénk? Hát előzzünk, hát... Renault-val csak azt lehet. Azt nem kell tudom. Nagyon jó, minden egyes visszaváltásnál annyit leesik a fordulat, hogy váltatok vissza kettőt. Igen, ez a gangster élet? A lentkerék, vagy nem tudom. Hát, az nagyon tag life az a Renault. Hallod, Christopher? Van egy ilyen. Hallod. Életem egyik legrosszabb döntése volt, hogy most ezzel jöttem. Mondta haver, hogy Meló helyén dolgozik, azt bejött hozzájuk egy olyan Renault. Azt mondta, hogy beállt egy Renault kamion, de így lesz a szarta, annyira nem nézte meg. Azt utána így lerakották, azt nézte, hogy olyan vonalai vannak a kamionnak, meg olyan ilyen futurisztikus kinézete van, hogy azt mondja, hogy ő még ilyen Renault nem látott. Nem Magnum volt, hanem valami más. Igen, idén jött ki egy új. És beszélt a sofőrrel, azt mondta, hogy úgy jött le Angliából a csávó, hogy Facebookozott, meg YouTube-ozott közben. Így ült törökülésbe, így a sofőrülésen, azt így nem csinált semmit. Azt úgy jött le ide Magyarországra kb. Jó, de hát sávtartó rendszertől minden van. Hát ja. Magától fékes, stb. Így van. Ha nem újdonság. Megmondta, hogy még nem is adták ki, mert ez egy 2016-os modell lesz. Nem, már látni az utakon, nem? Nem idei modell? Melyik térés? Azt mondta, hogy 2016-os lesz. Lehet, hogy úgy nevezték el. Nem villogok, csak indítom be a... Én lenyomtom a lámpát napolva. Már megelőztétek? Hát itt katasztrófa látszik így kialakulóban, ahogy így nézem. Egyelőre még nem. Mindenképpen balra kéne tartani, mert utána... Károly! Később szeretett... Azt nem ismered? De. Ami a Marci vezet című címre hallgat. Ön a Marci, teljesen mindegy egyébként ilyen szempontból, hogy ön nő vagy férfi, ezt végül is nem tudom felmérni, egész életemben így volt. Lassan meg már mindegy, és az ember sörétel lő, előbb-utóbb majd csak megpusztul valaki. Le fogunk menni jobbra, nem? Balra. Balra megyünk, akkor jó.
Nem jobbra kellett volna itt fel? Nem, kitérő teszünk. Nem. Tovább kellett volna egyenesen. Kiment föl jobbra. Ja, csávó. Megáll ez a szar. Legjobb helyen. Nem megy, hogy mondom. Tudom, megy, tudom. Mögöttem már türelmetlenkednek. Jó, hát most... A betyár mindenit? Csak visszafoglaltam a helyemet. Örülök, hogy még jár a motorom. Hát maximum hátulra tollak, hát most... Szerintem lassan Krisztofert majd tolni kell amúgy. Lehet. Mindjárt ott vagyunk liégében. Még 230 kilcsi. Hát akkor majdnem mindjárt. Belsősában ki van? Üzbég, vagy török, vagy nem tudom én. Én egy állat, vigyázzatok. Legább 120. Az majdnem meg volt Károly. Igen. Üzbég kollégával mi lett? Szerintem le akar hajtani, csak rájött, hogy nem fog menni. Vagy megkocolt a... ...balakorlátot. Düsseldorf. Meg kell menni? Egyenes. Egyenes. Vagyis hát, nem tudom, hogy hol az eleje. Ami hova ment? Replika meg vagy? Te hova mentél? Erre kell menni. Az ki. Az első egyenesen, másodiknél nem megyünk. Itt gyere utána, le. Nekem be van állítva, ők még... Jó, csak hát lerongyolt aztán, semmi GPS. Jövök, jövök, jövök! Ennyire... De ez nem szabad megállni. Ennyi... Ja. Jézus. Elég érdekesen az. Tiszta szabályos volt. Add még meg már. De egyébként mehetünk volna egyenesen, akkor egyszerűbb menni. Mindegy. Most komolyan mondom. Egyet balra. Az egy sima keresztelődés lesz. Hihetetlenül élesen kéne most balra kanyarodni. Komolyan. Nagyon? Igen. Ne viccelj már, Laci. Van egy. Aztán kész. Megyünk? Piros. Ja, a piros van. Ja. Komoly. Majd ha zöld lesz, megyünk. Nyugodtan nézd is zűr a gépet addig. Addig beindítom a motort. Ja. Replika szándékait? Replikában vannak lendületek. Replika az... Itt távlatja, te olvasni. Azokkal a munkagépekkel mindjárt megrendezi a lámpát. Így csávosok. Látom. Ez azt találtam egy lukat. Elém, oda is befősz, oké. Jaj, igaz, meg átmenjünk rajta. Nem jön senki. Árok túra, jó az. Natikám, hova mész?
Az is keresi az árkot. Na gyere, gyere! Motorhiba? Left. Forduljunk-e balra, mi baj történhet? Ékezzen mindenki, mert lámpa jön. Hello! Júj! Sikerült! Atikám, a milyen féket van neked? Satuféknek hívják. Kemény volt. Megszagoltam. Ő fékben maradt. Gyertek már, piros lesz. Főút? Már előbb is a piros momentumát. Vezető, kövesse a főutat. Utána jobbra. Elég rövidek a zöldek. Érdekes, hogy még nem basztak meg azért, piroson átmentem már kétszer egymás után. Engem igen. Jó lesz Christopher a Renault-val itt felmászni, nem, ugye? Nem, nem megy, nem. De bazdok, helynek fölfelállunk meg. De hányadik van egy szint? Báté. 8-asba. Tudjátok, hogy jártam. 7-asba toltam. Na megtollak, gyere. Megtollak hátunk. Azért hátulról hagyja Mikén, jó? Én, tetszik a hátsód. Nem játszunk ilyet. Na, Carrie, toljad neki, toljad neki. Gyere már be, gyere már be. Mindjárt kiszállok, azt elkezdem tolni. Többet ér. 30-al megy itt. Hülye gyerek, ne 10-esbe vált szar automata váltó. Többiek jól lemaradtak. Megyünk már nyugiban. Megoldjuk. Én teljesen nyugodt vagyok, Christopher. Az itt már szervizjárat. Így 10-esbe 2000-es fordulatszámmal nehéz. Ugye? Szaszani a tempót. Nézzük a... Már csak 100 kilcsi van hátra, gyerekek. Ja, következő megálló Liga szerviz. Jöjjetek, Kalasicsú. Már rönnöval motorhiba. A szép híd. Óvatosan érdemes balra tartani, de ha rátetszik rántani a kormányt az ifára, akkor nem én voltam. Szerintem én a Renault-ra fogom. Bakker, neked pijámán megy, akkor milyen ott? Probléma. Lassíts, baleset. Baleset, ajaj. Jó, okay. Károly, Károly. Majdnem meg volt. Húha, tudom, hogy baleset nélkül, de itt dugó van. Nincs valami ötleted? Könnyen kikerülhető most már. Baszki. Jézusom, mi van itt? Uli van. Srácok már szép szilvesztereznek. Ezt a go-kart pálya, gyerekek. Máté, fék. Nem én vagyok magadtad. Másik Máté. Mi nem mentem beléd? Körül vagyok véve Mátékkal. És félsz már? Elég bűn. Jézus. Jaj. Na, akkor Orosz Máté lemegy itt az első, meg a másodikon. Ott megyek le, ahol akkor a harmadikon, meg a másodikon. Hát én ott megyek le, ahol a GPS mutatja. Ja. Károly, be van állítva, ne variálj már, légy szíves. Jó, csak nem menj be a céghez, hanem menjünk a szervizbe, arra gondoltam. Jó, értem. És az a másik város részben van. Bal oldalon van, tudom.
szervíz. Ilyen már elfér. Renóra. Miért tök jó, hogyha ilyen motorhibásom? Kurva jó, hallod? Tízesben nagyon megy, nagyon szakít. Igaz, hogy olyan a fogyasztásom, hogy... Nekem a negyed tank elfogyott. Igen, tehát egy tízesben hozza a nyomatékot. Hát lehet, hogy akkor is Scania-ban jobban járta volna. Nem baj, de az... az működik. Most szenvedni kell, meg kell szenvedni. Jossz, hogy azért a kamion is leperkáltam 220 ezeret, de nem baj. Nem tudom ki van itt, nem tudom ki szórakozik, de... hagyja abba. Adikám, leállósáv az jó? Kényelmes? Elég így szokta. Hát na, valahogy be kell venni, akkor nyelv lenne boruljak föl. Ugyan már? Az szép volt. Na megálltál megint egy pillanatra amúgy. Megint, aj! Faszom! Jó, megyek leállósába, srácok, meg 9 FPS, meg ilyen, így ledobál, geci. Igen, ez volt az előbb is. Láthattam, visszahetett. Na, én itt megyek le. Túloldalon várunk, Máté. Oké. Okay. Megszerez valami fuvart. Londonban nézzek? Hát, Southamptonba megyünk, de ott London környéke. Majd mondod, mik vannak, az segítünk. Leesett a telefonom. Látom. És találtam egy szalakorlátot. Gyerünk Renault verseny. Vigyázz, mert bebújtam oldalra. Látom, látom. Meg fogod szívni replika. Tudod? Na, behúztam a kéziféged. Jézusom! Motorfék. Hat. Hajj, hon betyel. Ugrálom a pót. Hotelbe találkozom. Oké. Hozzá a szent szűz anyához. Menni tosszorok, mi matricád az nincsen. Ez olyan, mint tűzik. Megyek a szervizbe, meg gáz lesz. Attól még? Nem indul el. Én nem váltottam hoppa. Visszaautóztam. A szervizünk. Hopp! Milyen csapat a szervizbe megy amúgy? Akkor Renault-sok. Akkor Renault-sok mennek a szervizbe. Megyek én is, mert én meg átfestem. Vegyél rá. Kötyi toljunk? Légy szíves, te nem. El fogom vinni a pultot. Jézusom, el sem hiszem. Eljutottunk ideig. Ez az attrakció 30 ezer euróba került. Hát nem csak 15. Miért nem vált a lámpa? Na, ide értünk, én mellesleg vidám vagyok. És már a felén vagyunk az útnak, már ugye elméletileg. Mert ez egy ilyen, hát célpont volt. És szeretném, ha utána gyorsan tovább mennénk. Na, azt én is szeretném. Hát azt gondoltam, hogy hideg van. És itt is, hát hol nem? Hát... Jaj, becsém. Mi a fasz? Mi történt? Változott az idő. Az, ja, az történt. Nem kell festeni a Renault rózsaszínre? Nem. De, az nagyon jó lenne. Szerintem is. Vaj, Mátya, látod a fuvarokat? Na, nézem őket innen, de... Mondd a városokat! Ilyened van, Aberden. Hogy Lille, Calais, Dover... Ne, az összes... Keletre megy. Anglia?
Nem, az összes kelet. Tehát Angliában egy sincs innen. De hogy még abba az irányba sincs. Brüsszel, Rotterdam. Jó, még egy szint rakunk rá. Szeged, Ostrava, Linköping, Varszava. Alsó, igen. Na akkor megyek a hotelhez, jó? Jó. Nagyon szexi a kamion, az a replika. Tudom. Innen Renault-t kéne árulni. Azért a Renault Sportos napvédőt nem szedtem le. Hogy tudják, hogy ez egy versenykamion. Várja már, de most... Ja, jó van. Hogy milyen hosszúak a pirosak, te jó ég. A valóságban. Na, megérkeztem. Pillanat is jövök, csak el tudok tankolni. Nem kell, menjünk. Na, akkor mellett közben állunk meg tankolni? Igen, persze. Ezt Renault-val vagyunk. Maksa. Szóljátok, ha mehetünk. Itt van mindenki szerintem. Hati buszra várunk szerintem. Jó. Na, amúgy szerintem akkor így az első részből ennyi elég, azt akkor a kövi többi részét meg majd felrakom egy másik videóba. Legyen úgy. Na jó van srácok, akkor én elköszönök, és akkor akik most itt voltak velem, mindjárt sorolom a neveket, elég sokan vagyunk. Azt mondja, van itt egy Betyár, Atifusz, Károly, Dániel, Egy Máté, Két Máté és Christopher. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, szevasztok! Szevasztok!